Nem muszáj, de ezért jobban fogunk hallani. Lenyeltem az utolsó megfelelési kényszert is, ami megfogant bennem már sokadjára. Megfogadtam, hogy csak éppen annyira maradok árva szembeszéd, amennyire egy magadfajta lény ezt megkívánja. Ilyenkor a legnehezebb beismerni minden fáradalmam, amikor veled szemben állok. Én megértem azt is, ahogy beléd látok. Csak sokszor feladlak hamar, és ez mindkettőnkben önkéntelenül is sportkavar. Úgy fut végig a csuklómon a hidegrázásod, ahogy halálra ítélt cigicsik gurul le a járdáról. És éppen annyira forog velem a világ, amennyire vihar teremt a lélek. Mikor csend szavaszol szelíd szájról, szebb hinnem, hogyha párszor ki is, de magamba azért visszalépek. Elnézem azt is neked, hogy nem tudlak mindig magamhoz ölelni, de megérteni már nehezen. Ha más verését nem viselem a saját szívemét, miért kell, hogy mindig értsem? Van, hogyha kimegy egy levegővétel, akkor én is beleállok. Abban a kis tized másodpercű szünetben mindent megbocsátok. Amit nem fogtam fel az élet perceimben, azt a levegőzött hibáimmal ízesített reggeli kávéba csepegtetem. Tudod, az emlékek árnyéka sosem hagy el, és innen tudom, hogy még van hűség. Ahogy neked beszélek, a tükörből ki kiált. Ki kiált, ki láts, ki hall, ném a torkot maró oktondiság, ha belén fullad minden. Ezt még lenyelem, mert csak kicsit keserű. Valamit mindenki gyűjt az élete során. Szalag teher a szív súlya is, ha kényszeresen nem engedek el semmit sem, amit magamra vettem. A bántásból szőtt textil jobban feszül a mellkason. Majd ha egyszer mindent megéltem már, akkor kérdezem meg, hogy mikor kezdődik a rohamlét. Mikor nézem el magamat, ha a tükörképem időközönként szabadságot üzes, csak úgy szó nélkül lelép. Összefügg érzelmek. Én megbocsátom azt is, amit megértek, mert vétek, hiszti csak kértek, mert nem vezet már csak a szív tiszta értek. Állítottam, hogy már túl vagyok mindenen, hogy a megélt traumák már csak levetett munkaruhák. Kimostam mint, de a ragaszkodó mocsok nem engedi el azt, amiben kényelmesen beköltözött. Így éljük a mindennapjainkat, meg nem értett könnyek között. Várva melyikről fullad vele elsőnek. Mert mindenkit kíséri a maga felhője. Megtelve mindennel, mi elhazudott esőnek, macskaegér játéka, soha véget nem érős erőnek. De vajon többek vagyunk-e a kimondott szónál? Ha már mindent lenyeltél, mikor jön el a pont, amikor végre megszólalnál? Fulladásig hordom, amit rám akasztott a felhőn. Megbocsátani hogy tudnék, ha feledni nem? Nem törölhetem mindazt, amihez ragaszkodik a szív, de elengedni az értelem. Abban dobbanok, amiben a legkevésbé látnak. Felépítettem magam köré ezt az örökölt várat, és csak merem remélni, hogy félúton valahol könyöknél elkezdődök én is. Néha magamra mosolygok, és olyankor, mintha megpihennék oda benne. És a végén még talán azt is elfogadom, hogy ha magamnak mindent megbocsátok, akkor talán már meg sem kell értenem.